Hoppá, van itt egy köles liszt is. Ezt régen nem nagyon szerettem, de mostanában kezdek megbarátkozni az ízével. Szintén zöldségfasírtokhoz, kölesfasírthoz szoktunk keverni, nem olyan nagy mennyiségben, hát azért van egy jellegzetes íze, de most már azért kísérletezek vele, és amit mostanában nagyon szeretek, és eddig nem tudom, miért idegenkedtem tőle, ez a hajdina liszt. Hát nagyon-nagyon jó palacsintába, tehát ha gyors palacsintát akarsz készíteni, akkor csak hajdinaliszttel, szódavízzel, egy kis sóval, pici cukorral, vagy hát természetes édesítővel elkészíted a masszát, és még azt mondom, hogy szinte tojás sem kell hozzá, hogyha ügyes vagy. Én azért biztonság kedvéért szoktam beleütni egy tojást is, és így készítem el. Nagyon jó íze van, tényleg nagyon kellemes. Meg hát csapatit is szoktunk belőle sütni. Ugye itt meg egyszerűen csak a vizet összekevered a hajdinaliszttel, és száraz serpenyőbe kisütöd. Nagyon gyors és nagyon-nagyon finom. Én mondtam, hogy szeretek kenyeret sütni, ezért nálunk mindig van itthon félfehér vagy fehér kenyérliszt, ezt szoktam variálni, keverni más lisztekkel. Ez a szabómalomféle kenyérliszt, amit nagyon kedvelek, és hát itt van mellett a másik nagy kedvencem, a zabliszt, amit tulajdonképpen úgy használok, mint más a fehér lisztet. A színe miatt, és ugye nem annyira sötét színű, mint mondjuk egy teljes kiölésű tönkölyliszt, és az íze nagyon jó, elfogadható, a gyerekek is kedvelik. Ebből szoktunk ezt-azt sütni, főzni. Hát van még itt egy kis megmaradt kókuszliszt, ezt inkább a panírozáshoz szoktam használni. Belekeverjük a panírba, és akkor így használjuk. És hát van itt még egy kis búza finom liszt is, ezt szintén kenyérsütéskor szoktam. Hogyha nem akarom, hogy annyira erőteljes íze legyen a kenyérnek, akkor felé részbe ki szoktam ezzel váltani. Hát nagyjából most ennyi minden van az én polcomon, és hamarosan megmutatom, hogy még mi mindent tartunk itthon.